segíti ezeket a törekvéseket. És ahogy elhangzott, mi már 10 óta itt vagyunk ma, a horvátok mondták azt, hogy sikerült megszervezniük a legnagyobb tüntetést Horvátország történelmében 100 000 emberrel, és az elég volt arra, hogy a második lezárásra már nem került sor. Akkor ők kinyitották az éttermeket, vállalkozásaikat, és ezt a kötelezőséget tényleg visszaszorították. Úgyhogy van értelme annak, hogy kiálljunk magunkért. És én úgy érzem, hogy elértünk most egy fordulóponthoz Magyarországon. Nagyon sokat foglalkoztunk azzal Csibi Barnával, hogy oltáspárosultakat találjunk, és sikerült is összehoznunk egy kis filmet. Több mint fél éves munkánk volt, aztán valahogy elült ez az egész, de a háttérben úgy látom, hogy nagyon sokan dolgoznak azon, hogy kigyűjtik a hirtelen halállal meghaltakat, és kifotóznak a érdekes és furcsa gyanús halálokat, és van egy láthatatlanul dolgozó embertömeg, aki segíti a munkánkat, és köszönjük nekik. Akkor megemlítem azt, hogy holnap egy tüntetést szervezünk, 9-én 11 órától a Újpest központnál, a Könyves Kálmán gimnáziumnál, mert ott meghalt egy Ákos nevezetű 17 éves a gimnazista, és azt tudjuk, hogy Pfizerrel volt oltva, 2 Pfizerrel és vérrögök voltak a testében. Kérjük azt, hogy nyilvánosságra kerüljenek ezek az esetek, és szeretnénk megtudni a pontos okát. Mert az európai és világszerte a halálozások azt mutatják, hogy többlethalálozás van, és az oltások bevezetése óta van. Hogy hogyan tudjuk ezt a Covid mizériát, a lezárásokat, a gázárakat, az inflációt, meg mindent megfordítani, az csak is az információkon múlik, és a saját összefogásunkon, meg a bátorságunkon. És én mindenkit arra szeretnék inspirálni, hogy álljon ki magáért, és azzal bátorítja, segíti a többieket is, hogy kiálljanak magukért. És akkor én átadom a szót Törfi Orsolyának, a Children's Health Defense európai vezetőjének. Köszönöm szépen, Enikő, ezt is, és a szervezést is, és amit csak én láttam Enikő az elmúlt 2 év alatt, amennyit dolgozott és amennyit szervezett, hogyha mindenki csak negyed annyit tenne, mint ő, akkor lehet, hogy már másról beszélni. Köszönjük! Sok szeretettel köszöntök én is mindenkit a Children's Defense európai tagozatának, szervezetének nevében is, és mint magyar úgy is, idehaza, nagy örömmel tölt el, hogy ennyien el tudtatok jönni, és hogy Magyarországon is kezd az igaz szó kikerülni azokból a szűk közegekből, akik az elmúlt 2 évben felvállalták és vállalták a beszédet. A mostani kis együttgondolkodás, a ma esti kis együttgondolkodás az azon céllal jött létre, hogy megállítsuk és végig gondoljuk, hogy mit kell tenni, vagy mit lehet tenni ahhoz, hogy a mostani helyzeteket és folyamatokat átformáljuk egy elfogadható szociális megoldást adó, demokratikus elveken alapuló társadalmi működésé. Ez több helyen csorbult, mint tudjuk. Ez több helyen csorbult az elmúlt években. Nyilván nem egy 2 éves folyamatról van szó, hanem egy hosszú folyamatnak a felturbózott megvalósulásáról, amit most látunk. A mostani kampányunknak az egyértelmű célja az, hogy a gyermekeket megvédeni attól az mRNA génterápiás oltástól, ami az elmúlt 2 évben szedte az áldozatait, hozta a haláleseteket, hozta az elhallgatott károsodásokat, és azt a surveillance és tyranny és diktatúra jellegű társadalmi helyzetet, ami elfogadhatatlan minden szabadlelkű ember számára. Legyen magyar, legyen bármely más nációból.
Ami nagyon fontos megérteni, hogy ezekkel a dolgokkal szemben, amivel szemben állunk, csak együtt tudunk fellépni. Ez nem egy magyar, nem egy horvát, nem egy szlovén eset, hanem ez mindenki érintve van globálisan. Tehát sokkal nehezebb ez a háború, mint eddig bármelyik, mert nincs kivétel. És nincs egy jól látható, jól definiálható ellenség. Ennek szellemében szeretném átadni a szót a Hudák Taylornek magyarul, aki nagyon kedvesen vállalta a moderálását a konferenciának. Ő amerikai magyar származású amerikai újságíró. Köszönöm szépen. Szia! Hello everyone, and thank you for joining us today. It's a pleasure to moderate this event. Thank you for that introduction, Ursulia. My name is Taylor Hudak. I am a journalist and I will be moderating this very special CHD Europe event. And it is my honor to introduce you to our first speaker of this portion of the evening, and that is the President of Children's Health Defense, Mary Holland. Mary Holland is also an attorney. Vezetője Mary Holland. Ő is egy ügyvéd, és több könyvet is publikált már, illetve and she could probably speak more about that. And she's also the co-author and co-editor of several books on vaccines. Attorney Holland has also testified in favor of vaccine exemptions before several state legislators. So it is now my great honor and pleasure to introduce to you Attorney Mary Holland to speak about the global outlook and how we can win in this fight. Thank you. Thank you so much. megpróbál nyújtani az előadásában. Can you see the slide? Okay, so we are winning. Tehát győzelemre állunk. Sorry. So thank you so much. I am really honored and delighted to be here. So I do believe we are winning. We have not won, but I do believe we are in a war, and I do believe that the momentum is on our side. Why do I say that? So winning does not mean we have won, but it does mean that, as I say, we are gaining. We are moving towards a win, and I believe that we can get there. And as Ursulia and others have said, it will be because we, citizens of the world, come together to oppose dictatorship and to ensure our own human rights. So I do believe that an architect in the United States, Buckminster Fuller, said you never change things by fighting the existing reality. To change something, build a new model that makes the existing model obsolete. I believe we do have to fight the existing model. I'm a lawyer, I'm a litigator, we do have to fight, but we also have to build a new world. We have to build a better model that includes basic human rights, including the right to health freedom. So one of the most important global spokespeople for the vaccine paradigm worldwide is named Heidi Larson. She works now for the London School of Hygiene and Tropical Medicine. She worked at UNICEF. She worked for Bill Gates's Global Alliance for Vaccination and Immunization. She works as an advisor to the World Health Organization. And right before the pandemic started, such as it was, there was a vaccine safety summit at the World Health Organization. And it was a very, very fascinating meeting of insiders. And Heidi Larson was perhaps one of the most important speakers because she talks about communication around vaccination.
And she said the biggest problem is not misinformation. She said this in December 2019. She said what these people, doctors, activists are saying is true about safety. And she said we have to build trust so that people are willing to put up with the risk of vaccination. And our work, she's saying about vaccine proponents, is to make sure that we ensure safety and that people trust us. Well, obviously they have failed, right? People do not trust the authorities. We now understand that there has been a big lie that we all have been living through for the last 3 years. So I don't want to underplay how serious the threats are to our human rights. They are existential threats. As our founder and chairman, Robert F. Kennedy Jr. says, we are facing apocalyptic forces of ignorance and greed. These are very, very serious threats, and they include these vaccine mandates, war, lockdown, famine, water shortage, financial collapse, governmental collapse, crime, civil unrest. Those are real threats that face us today. I don't want to sugarcoat this. I don't want to minimize any of those real threats. There's also the fear that is being propagated, the lies, the greed of these corporations, the discrimination against the unvaccinated, the death of people from COVID and from the jabs, the deception, the injuries for which we don't have good remedies, the power grabs, the corporate takeovers of national governments, the lockdowns, the censorship, the restrictions of all kinds. We are facing very serious threats. However, it's very clear that in the war of public opinion, which underlines the war for legislative change, we are winning, right? So even back in, this is from 2020. This is before they even introduced the vaccine, which the vast majority of people around the world do understand has very severe risk. A poll in the United States found that 80% of Americans thought that the speedy approval of a coronavirus vaccine was driven by politics, not by science, not by proof that they were safe or effective. One of the interesting things in 2022, this year, is that there are many, many more times anti-vaccine, quote-unquote, legislation in states than there is pro-vaccine legislation. So there are 88 bills that would roll back school vaccination requirements versus 10 bills that would make vaccines more available and more likely to be mandated and so on. And just as we heard about demonstrations, there will be a demonstration tomorrow, Hungary demonstrations in Croatia. There have been many, many demonstrations in the United States and in other countries. In the United States, where I'm from, there are also political gains. The tide is turning. It has not turned, but the tide is turning. So recently, 47 members of Congress joined to oppose mandates of COVID shots in the military. Today there are elections in the United States. Many people believe that at least the House of Representatives, maybe also the Senate, will become the opposition party to the president. If that happens, there are likely to be very serious investigations of everything that happened around COVID. It's interesting that two presidential candidates in the last elections in 2020, two members of the Democratic Party, Andrew Yang and Tulsi Gabbard, have both left the Democratic Party in part around their policies around mandates. And health freedom voters are now in the millions in the United States. There's no question about that, and that is enough to sway close elections. In the United States, the electorate is very closely, is very contested. They're about equal parties. There have been some important legal gains in the last year or so. I think one of the most important that was not reported by the mainstream media was the success in India. A tömegtájékoztatás, hogy például sikert értünk el Indiában, ahol egy teljes,
to the Supreme Court of India, which they can do in a very particular way, and he asserted that there could be no mandates of COVID shots because they do not stop transmission or infection. So discrimination on that basis would violate fundamental human rights. The court upheld that argument. And in addition, India dropped its state of emergency in 2022. So these laws, no COVID mandates, no state of emergency, that affects 1.4 billion people on the planet. We have not totally heard about that in the United States or elsewhere. In the United States, there's not been as much legal success as I would have hoped, but the US Supreme Court did find that there could be no COVID mandates for corporations over 100 people. That has been something that the government administration was pushing. Although they tried to mandate the COVID shot for all federal workers, that is still in limbo. There has been pushback from the U.S. Supreme Court, particularly in terms of religious freedom against the lockdown measures. Other things have been struck down. The CDC's authority to impose mask mandates was struck down by a court. Again, that's still in process. And the Supreme Court struck down the CDC's attempt to regulate rent based on COVID. Other legal gains have been that so far there have been no COVID mandates by states. None have been put into effect. In the United States, states typically mandate vaccines for children in public schools. There have been private school mandates. There has been no state and no city in the United States that has yet enforced a COVID vaccine mandate. We were involved in a case against the District of Columbia, our capital, that tried to allow children as young as 11 to make their own decisions about vaccines, including COVID shots. A federal court held that that was unconstitutional and violated federal law. There have been some very important and successful Freedom of Information Act lawsuits in the United States making available to us all or a great deal of the clinical trial information from Pfizer and Moderna, showing us the level of fraud involved in those trials. Some healthcare workers in the United States and Illinois have won damages from their hospitals in the millions of dollars because they denied their religious exemptions without adequate reasoning. And we are bringing many lawsuits related to medical exemptions, religious exemptions, mandates, and many of them are heading now for higher appeals courts and the U.S. Supreme Court. There have been in the United States religious gains, although sadly most religious institutions have sided with the World Health Organization and with the government. There have been many outspoken religious leaders, and we have worked with many of them, and they are in all faiths. They are in every conceivable faith. People have departed from their religious orthodoxy, if it's Judaism or Roman Catholicism, and they have spoken out against mandates as being against their religious faith. There have been gains in the mainstream media. Mostly the gains are, of course, with people like the media here, so-called alternative media, which has become even more the real media. And the mainstream media, arguably, since the COVID began. One of the measures in the United States is that the most popular figure on cable television, Tucker Carlson on Fox News, he gets one-third of the audience of Joe Rogan, who started as a podcaster on YouTube, showing us that truly the world of media is changing drastically. Things like the Highwire, the Defender, CHD-TV, Substack, these things are becoming more and more popular despite pervasive censorship. And there have become new platforms for videos as well. And comedians, people across all kinds of media are joining our movement.
So we are fighting against global censorship. Obviously, censorship violates the most fundamental democratic principles that in general we embrace in the world, and particularly in the US and Europe. So we, Children's Health Defense, have a lawsuit against Facebook. We are still awaiting a decision from the appeals court. I mentioned earlier today there's a very important case that was brought by two states, Missouri and Louisiana, by their head lawyers, by their attorney generals, and it is about to happen that there will be depositions, statements under oath by Dr. Fauci and other important figures. An important journalist in the United States, Alex Berenson, a former New York Times employee, he sued Twitter, and they reached a settlement because in fact Twitter was censoring him based on government and corporate instructions. A nagyvállalat és kormányzati I utasítások mentioned here Dr. Nass, who will be speaking. It was impressive that for the first day of her disciplinary hearing by the main medical board, 180,000 people tuned in live to watch that disciplinary hearing. That is the power of so-called alternative media. Even our meeting today, I understand, is being live streamed, and I'm sure it will be watched by people who are not in this room. I believe that we are starting to win the science back. I do believe that the scam of COVID shots is being revealed. People do know now that the shots don't stop infection, they don't stop transmission, therefore there is no reasonable basis for a mandate. Even the Centers for Disease Control has admitted that they did a terrible job. The CDC has backed down from the masks, the tests, the discrimination against the unvaccinated. I have been flying back and forth to Europe several times this year. This was the first time I was not asked a single question about anything related to COVID. The President in the United States has declared that the pandemic is over, although he didn't present any rationale for that. And I think that people, despite the censorship, are coming to understand the grave threat of these shots because of the deaths, because of the injuries. Part of winning the science back is publishing books and publishing movies. Robert F. Kennedy Jr. last year published The Real Anthony Fauci. It was just made into a two-part movie. It's free. You can see it still, both parts for free, I believe. Dokumentumfilm is készül belőle, jelenleg is megnézhető ingyenesen. Nagyon-nagyon ajánlom, nagyon sok hasznos információ benne. 2023-ban fog egy újabb könyv megjelenni a tollaiból, amely based on a number of different hihetetlen categories and kutatást tesz conditions. abba, hogy That book bemutassa, will hogy be azok coming az out in emberek, early akik 2023. I recently had the privilege to edit this book, Turtles All the Way Down, Vaccine, Science and Myth. This took 5 years to write. I did not write it. It was written by an anonymous group of, I believe, scientists and physicians in Israel, but I truly don't even know who the authors are. I think we made contact with them in 2019 because I looked at their list of references. There are over 1,200 references for this book. And this is a stunning, compelling takedown of the global childhood vaccine schedule. It does not make the argument that vaccines are ineffective. It makes a very strong argument that there is no adequate safety testing. Whether you look at clinical trials, whether you look at adverse event reporting, whether you look at studies that are done after the vaccines have come onto the schedule, the safety is absolutely inadequate. It is, using the parable, that turtles all the way down, as if the earth stood on the backs of turtles. Úgyhogy olyan, mint hogyha a világ mindig Some of the most important global proponents of vaccines. This is Dr. Paul Offit, Mr. Vaccine in the United States, Mr. on CDC panels, FDA panels. He has said he will not take a booster shot because he has natural immunity, and he recommends against people taking booster shots, and he just voted against on the FDA panel against what they were looking at for boosters. For somebody like Paul Offit, who for 30 years has never met a vaccine he didn't like, it is a sign that the tide is turning, that someone like that is now saying he does not support
what's happening. hogy az ismétlő oltásokról Children's Health Defense understands that this is a global issue. This is not just the United States. I am delighted to be here in Europe. We have a very strong African chapter. We are forming chapters in Latin America. We have a chapter in Australia. We do publish many of our articles in multiple languages. We have no take our articles and translate them and use them on your own platforms. We have no prohibitions against your using anything that we put out. And there are videos on our platform, and we have CHD TV as well, which has 18 hours of programming every week. Minden héten frissül a saját közünk. Meggyőződésem, hogy az igazság győzelemeskedni fog. Imádom ezt a Szent Augustinnak tanúsított, vagy tehát az igazság olyan, mint egy oroszlán. Nem kell megvédeni. Hagyjuk, hogy elszabaduljon és megvédesen. Ez az idézet. Korrupciót le lehet győzni, a cenzúrát le lehet győzni. A szabályozói rendszereket értékelik orvosok cenzúrázását. Szerintem orvosok szeretnék. És ha ezeket az ismétlőoltásokat elfogadtatják, akkor nagyon több gyermek fog meghalni, és akkor ezt nagyon nem fog tetszeni az embereknek. Még egy rövid 4 perces videót szeretnék megmutatni, és akkor utána végeztem is a beszédemmel. Not the one on the right, the one on the left. Okay, let's see. It should come. There we go. It's coming. Here. Folyamatosan dolgozunk a gyerekek megvédésén, a demokrácia erősítésén, jogi ügyeken keresztül, jogi pereken keresztül. Ez a mi feladatunk. Néhány kis ízelítő eddig eredményeimből. Elnézést, úgy tűnik a videó, ez most nem az én barátom. Számos esetben sikerült a szervezetnek komoly jogi ügyekben győztesként kikerülni, egészségvédelem, gyermekvédelem kapcsán. It just goes over. I won't try to do it now. It'll be. I will make sure that it's available on the Europe website. Szerintem az európai weboldal is elérhető. Az segít a bekapcsolni. Oktatás, tudomány és törvényi úton való intézkedés. Ez a 4 megközelítés, amivel dolgozunk. Nagyon szépen köszönöm, nagyon szépen nagyra. Köszönjük szépen, Mary Holland. Na most szeretném bemutatni a következő előadónkat, Szolít, európai ügyvezetője, közösségtartalmú Angliában, szervezeti tanácsadó volt arra számos nagyvállalatnál. Jelenleg könyvek társszerzője, illetve többje a szaklapok. Ezek a CDH-nak szoros munkatársa, és számos orvos etikai szervezettel működik együtt, úgyhogy nagy Nagyon szépen köszönöm, és köszönöm szépen a kedves bemutatást, és köszönöm, hogy itt vannak ma velünk. I would like to start by saying the key words. A legfontosabb Sorry.
Köszönjük szépen, hogy eljöttetek. Thank you very much for being here. Thank you very much for... Gondolkodjunk a mostani helyzetről, és hogy hogyan tovább. De mindenek előtt a legfontosabb, és amit szeretnék, nem lehet elégszer megismételni, hogy meg kell állítanunk a gyermekeknek a génterápiás úgynevezett oltásokkal, új draggal való kezelését, és el kell érnünk azt, hogy azok az egészségügyi kezelések, amelyek kockázatot jelentenek, azok bizony választhatóak legyenek, és az embereknek a szabadságát tiszteletbe tartva mindenki saját maga dönthessen afelől, hogy szándékozik vagy nem. Amihez hozzá szokták tenni, hogy úgynevezett angolul informed consent, tehát a tudatos döntés. Na most tudatos döntés csak akkor hozhat az ember, hogy az információ az valós, hithű és igaz. Nem akkor, hogyha farma cégek érdekeit képviselő áltudományos emberek által terjesztett propagandaszöveg adja az alapját a döntéseknek. Úgy gondolom, hogy aki itt van jelen van ma, mindenki azon gondolkodik és azon dolgozik, hogy a valós információ elérje az embereket. Egy dolgot szoktam mondani, amikor azt mondjuk, hogy hú de nehéz, és hogy lehet ez, és hogy milyen erővel vagyunk szemben. Nem is annyira az Dávid és Góliátról, hiszen valahol az emberek többsége a Góliát, tehát mi vagyunk a nagyobbak. Azt szoktam elmesélni, hogy ugye nagyon sokan a Children Health Defense és évtizedek óta dolgozik azon, hogy az igazság, és itt a nevráncsvilágot is említhetném, és sokakat másokat, akik az orvostudomány, vagy más egyéb tudományok és más egyéb területeken az igazság felszínre hozásán dolgoznak. Hogy ha belegondolunk abba, hogy az elmúlt 2 évben hány ember ért el oda, hogy amiről eddig el sem gondolkodott, az hirtelen fontossá vált. Hogy amiről eddig fogalma sem volt, vagy nem volt elég érdeklődése ahhoz, hogy utána járjon, nagyon sokan jöttek át az igazság oldalára. Tehát ez a 2 év nagyon nagyot segített abban, hogy a környezetünkben lévőket hozzá tudjuk segíteni az igazsághoz. És ez nem csak az egészségügyi, illetve az orvoslás területére igaz, ez igaz az összes többire, a pénzügyi kontrollra, a megfigyelésekre, a digitális rendszereknek a korrupt használására, és minden egyébre, ami terjed. Egyre többen vagyunk. Még nem elegen, még nem elég tisztán, de egyre többen. Európában és Magyarországon is, mint az EU-nak a tagállama, fontos tudnunk azt, hogy a gyerekek oltásának a megállítása az nem valami holdbéli, ki tudja mikor válik jelentőség. Az EU kiadta a legújabb, az Európai Tanács, European Commission kiadta a legújabb tervét, a pandémia tervét a következő pandémiára, ami ősz-tél 2023. És lehet találgatni, hogy most ősz, most tél, vagy jövő ősz, jövő tél, nem kellene megvárni, amíg meglátjuk. Azt tudjuk, hogy berendelték már a legújabb oltásokat, azt tudjuk, sejtjük, feltételezzük, úgy áll össze az információ, hogy január-februárban már minden országban elegendő új oltásanyag, új anyag, génterápiás anyag lesz elérhető ahhoz, hogy megkezdjék az oltásokat. Kérem mindenki saját magát, ne nekem higgyenek, járjon mindenki utána, mit tervez az Európai Unió. Azon kívül folyamatosan hagyják jóvá, ugye eddig a különleges állapot miatt, okán, címén, conditional marketing authorization, tehát a feltételes piaci engedéllyel rendelkeztek ezek a drogok. Most október 3-án hagyták jóvá legelőször a
Moderna oltást, és azóta szinte napi szinten vagy heti szinten hagyják jóvá egyiket a másik után. Tehát október 3-tól a mai napig most már az 5 évesek, illetve a fél éves babák vannak soron. A legújabb ajánlás az európai gyógyszer részleti intézménynek, a European Medicine Agency angolul, a legutolsó ajánlása az már fél éves babákra vonatkozik. És ennek a jóváhagyásának a folyamata elindult. Tehát nincs sok időnk, hogy egy gyerek gyilkosságokat és egy gyerekek brutális bántalmazását egy olyan szerrel megállítsuk, ami semmit nem jelent, hiszen tudjuk, ők maguk is elmondták, hogy nem véd meg a vírus terjedésétől, és a gyermekek, a 14 éves korosztályuk azok, akiknél minimális áldozata sem volt a Covid-nak, mert komorbidity nélkül, tehát más egyéb súlyos betegségek nélkül nem volt gyermekáldozata a Covid-nak. Visszanézett, feldolgozott adatok alapján a legtöbb országban ez így van, hogyha elvétve előfordult egy-kettő, teljes információ nem elérhető. Tehát biztonsággal kimondhatjuk, hogy a Covid a gyermekekre messze nem jelent veszélyt, ugyanez az oltásoknak titulált a drogokról nem lehet elmondani. A 166-nál tart a 14 éves korosztályig elhalálozott gyermekek száma, hivatalos száma, tehát nem a mi számunk, hivatalos száma, akik az oltás miatt meghaltak. És folytathatnánk ezeket a történet statisztikákat. Egyet kérek mindenkitől, hogy saját maga nézzen utána ezeknek az adatoknak, és hogy mi folyik. Ezek nem kitalációk. Ezek valóságos tények, amiket fel lehet lelni, és fel kell lelni, és terjeszteni, hogy mi történik. Ugyanakkor a gyermekek része majd nem csak a gyermekekről van szó. Ugyanezek a tények és elemzések rendelkezésre állnak a felnőtteket illetően is, és össze lehet hasonlítani, arról nem is beszélve, hogy köztudott most már, és újonnan elismert, hogy ezek az úgynevezett oltások nem védik meg az embereket, és az, amit a propaganda terjesztett, hogy ezzel aztán meg lehet állítani a járványt, mindegyik hazugság volt. És ezt tudtuk nagyon jól, nem csak a tudományos folyóiratok, a New York Times-ből elkezdve mindenhol máshol megjelent, hogy nem is tesztelték ezeket az úgynevezett oltásokat arra, hogy valóban megállítja a vírus terjedést. Tehát ez csak egy sok elem a sok közül, ami amellett szól, hogy az oltások ellen most már pedig fel kell lépnünk, és itt a vége, és nem tovább, és kivizsgálást és átláthatóságot kell követelnünk. Erre hívunk fel mindenkit, aki jelen van, és erre hívunk fel mindenkit, aki esetleg néz vagy hall bennünket, és erre kérünk mindenkit, hogy segítsük ezt az információt, segítsük a többieket ahhoz, hogy elérjék az információt, eljutatni hozzá is az információt. Egy dolog annak kapcsán, hogy itt vagyunk Magyarországon, itt vagyunk a régi kelet-európai blokkban, Horvátországból érkeztek vendégek, Szlovéniából érkeztek vendégek, Romániából, Erdélyből érkeztek vendégek, úgyhogy nagyon köszöntünk mindenkit. Csak emlékeztetőül november 9-e az a dátum, amikor a berlini fal leomlott. Itt a vasfüggöny mögött ezt szeretjük megünnepelni. Ez volt az a pillanat, amikor úgy gondoltuk, hogy innentől fogva demokrácia, szabadság, emberi jogok tiszteletbe tartása nem lesz kérdés. Most itt állunk ma, november 9-én, és hogyha megnézzük a cenzúra szintjét, hogyha megnézzük a hazugsághálózat szintjét, hogyha megnézzük az emberi jogok helyzetét,
nagyon el kell gondolkodni azon, hogy milyen világot teremtünk magunknak. Mert ez nem az a világ, amire ráadunk. Ezzel köszönöm a figyelmüket, és visszaadom Taylornak a szót. All right. Thank you very much, Orsolia, for that presentation, and also with the focus on Hungary and the issues that are really plaguing Europe in particular. Our next speaker will be joining us remotely, and we will be joined by Dr. Michael Palmer. He is a trained medical doctor and a board-certified medical microbiologist. After medical school, Dr. Palmer worked closely with Dr. Sutra Bhakti for 10 years at Mainz University. Együtt egyetemi kutatásokban számos baktérium toxinnal kapcsolatban. Ezen kívül 2001-től 2022-ig a Waterloo Egyetem vegyi kémia tanszékén tanít, ott tanít kémiát, illetve baktérium toxinokkal kapcsolatos kutatási továbbra is folytatja. A doktorok a COVID etikáért orvosi szervezet egyik fő alakja, és számos publikációk társ szerzője, amely a mi munkához kapcsolódik, és most fogadjunk őt az mRNA-s vakcinákról tartott előadása kapcsán. Köszönjük, doktor úr, hogy fogadta meghívást. Nagyon szépen köszönöm, Taylor. Akkor mindjárt meg is osztom a képernyőmet. Hoops. Well, this does not seem to work. Úgy tűnik, ez nem működik. Yes, we're able to see you. And we can see the presentation. Látjuk a prezentációt, úgyhogy az a probléma, hogy a navigációval vagyok itt egy picit meglőve. Elnézést. While we are waiting for Dr. Palmer to give a Várakozás presentation, I just közben want to point everybody szeretnék to the mindenkinek organization's website, that is felhívni figyelmét a Children's Health children'shealthdefense.eu, to learn more about our efforts and how you can share truthful and factual ahol nagyon sok information tényszerű about tudományos által támasztott previous crisis of információt. COVID-19 and the broader corruption within the public health agencies and more about the Még gene-based mRNA vaccines. több információt az egész korrupcióra áthatják a hatóságokat ezzel kapcsolatban. Sikerült elindítani. Szeretnék a Covid átvelésről beszélni, illetve majd a oltásokról is. Mindenki tudja, hogy 2019-ben a John Hopkins Egyetem tartott egy találkozót, ami egy szimulációs gyakorlat volt. Ugye ez ma már ez a event 201-es esemény néven. Ugye, nagyon sok bankár támogatta ezt, a Bill és Melinda Gates alapítvány. Egy globális pandémiának volt a szimulációs játéka a koronavírus kapcsán. Ez pár héttel azelőtt történt, hogy hivatalosan megjelent ugye a világszínpadon a COVID-19, és igen, erőteljesen hangsúlyozták a kapcsolatot ezen a szimuláció, illetve a következő pandémia között erős összefüggést vélnek sokan felfedezni. A következő eleme a COVID átverésnek a SARS-CoV-2 vírus, ami egy designer vírus laboratóriumból származik. Ha megnézzük, ha hiszük, hogy ez egy természetes vírus, akkor valószínűleg érdemes kicsit újra kócsára venni ezt a vírust. Nagyon világos indikációk mutatnak arra, hogy ez a vírus nem lehet természetes. Csak egy dolgot szeretnék ezzel kapcsolatban kívánni. Ez egy
konkrét protein sorozat magában a fehér tüskefehérjében. Nem fogom ezt most részletesen kijelzni, hogy ez mit csinál. Ennek a tüskefehérjének biztosít egy olyan tulajdonságot, hogy a vírus fertőzőképes legyen más sejtekkel. Csak enélkül a szegmens nélkül nem lenne fertőzőképes. Tehát ez sokkal patogénebb teszi ez a kis fehéres sorozat. Ez a aminosav lánc, ami kódolja ezt a jellemzőt, ez megegyezik, ez 19 aminosav, ez pontosan megegyezik egy szekvenciához, amelyet a Moderna 2016-ban szabadalmaztatott. Úgyhogy ez nem lehet véletlen, úgyhogy ez egy világos, nagyon sok hasonló van még, de ez egyik a világos bizonyíték, ami arra utal, hogy ez egy ember által létrehozott vírus. A kérdés csak az, hogy ki volt a elkövető. Az USA, Kína, vagy a kettő összehozott, de az biztos, hogy valaki ezt a vírus mesterséget hozta létre. Van aztán még más dolog is. 2020-ban megtudtuk, hogy azok a kutatók, akik Christian Drostenhoz kötöttek, kifejlesztettek egy PCR-tesztet, és állítólag ezt a projektet már azelőtt elkezdték, mert hivatalosan bejelentették, hogy ez az új vírus felelős ezért az új pandémiáért. Hiszen hirtelen 2 hét alatt sikerült több laboratórium munkával létrehozni ennek a tesztnek a módszertanát. És amikor elkészültek, akkor írtak egy publikációt, pár nap alatt megszületett a cikk, 24 órával a benyújtás után már orvosi szaksajtó elfogadta, ami abszolút égbe kiáltó, és ennek alapján a PCR hivatalosan elfogadott teszt. Ennek az úriembernek cipőfűzéssel kéne foglalkozni, meg cipőfűzőt kéne gyártani, ahelyett olyan teszteket csinálni, valószínűleg a képzettsége alapján is. Válaszok kapcsán, a pandémia kapcsán kaptunk ugye a 2 hetes lapítsuk a görbét propaganda a nyugati országokban. Ugye arról volt szó, hogy lelassítsuk a fertőzések terjedését azért, hogy a kórházak kapacitását ne nyírjuk ki. Ugye igazából a helyzet az, hogy nem is igazából volt kórházi túláradás, mert az emberek annyira féltek az új vírustól, hogy még akkor sem tudtak elmenni a kórházba, hogy kellett volna nekik, lezárták a kórházakat, ugye nem lehetett kórházi felvételt nyerni, úgyhogy igazából soha nem volt semmiféle igény, szükség arra, hogy a görbét laposítsunk. Úgyhogy ez volt az egyik olyan példa az intézkedések kapcsán, például a járványügyi hatóság, illetve a kanadai TV, egy manitobai kórházon tett közzé egy beszámolót, hogy egy kórházat elárasztottak, a páciensek is, még a parkolók is megteltek, aztán kimentek a újságok helyszínre, azt kiderült, hogy még senki nem volt. Úgyhogy ugye a maszkok soha akadályozzák meg a vírus terjedést, a távolságtartás ugye szintén bizonyítékok nélkül intézkedés volt, illetve az, hogy a kis üzleteket bezáratták, a nagyok pedig nyitva maradtak, tehát megint csak olyan a nagy üzletek, nagy cégek, azt mondja, nyitva maradtak. Ugye a hatékony kezelési módokat, ugye a hidroxiklorokint és az ivermektint nagyon komoly szinten bizonyított már, hogy ezek hatékonyak a vírus kapcsán, és vírusok esetén például a hidroxiklorokin nagyon hatékony kezelőeszköz, az ivermektínre is nagyon sok publikáció vonatkozik a hatékonyság kapcsán, más vírus kapcsán, nem a COVID-19 kapcsán, úgyhogy nyilvánvalóan ezt is meg kell vizsgálni. És annak ellenére, hogy volt bizonyíték ezen gyógyszerek hatékonyságára, az orvosokat megbüntették
tették. Elvették a proxisokat tőlük, kirúgták őket, hogyha ezeket a szerepeket jogdíjas gyógyszer, ezeket nem tudták, hogy gyógyszergyárakat hízlalja ez is. A vakcinákról beszélve, mRNA-s vakcinákról beszélünk, mert ezek a legdominánsabbak, amivel most szembenézünk. Ezek a hagyományos vakcinák legyengített vírussal, úgy látszik már, ezek nem divatosak, úgyhogy ezt az új technológiát akarják most bevezetni a gyerekekkel. A Covid vakcinák soha bizonyították be, hogy ez hatékony a terjedés megállításában, sőt, a hatékonyságra vonatkozóan konkrétan ellentétes bizonyítékok vannak. Maga a technológia, az mRNA-s technológia, az alapvetően egy nagyon súlyos kockázatokat magával hordozó technológiával, autoimmun gyulladása, konkrétan főleg véredély gyulladása kockázata kapcsán. A piros vonal mutatja, hogy nagyon röviddel azután, hogy megkapták az injekciót az izomba, az emberek ugye a legnagyobb, ahogy eléri ugye a legmagasabb vérkoncentraciót, aztán ugye csökken, és az hatóanyag szint az koncentrálódik bizonyos szintekre. És egy konkrét sejt típus, amelyet a véredélyek kapcsán nagyon érintett tekintünk, autoimmun támadás ellen az erek ugye súlyosan sérülnek, és ez például testesül meg. A pontos mechanizmus nem is fontos ennek a vakcinának, de ez a konkrét vakcina technológia abban a szempontból egyedülálló, hogy megnöveli a kockázatát a súlyos mellékhatásoknak azoknál, akiknek korábban immunitás volt meg. Tehát aki például vírust korábban megfertőződött a vírustól, vagy aki már korábban vakcinát kapott a vírussal kapcsán, annál megnövekszik a súlyos mellékhatások kockázata. Ez egyedülálló. Ez más vakcinák esetében még soha nem fordult. És még egy fontos kiemelendő dolog, ezek a kockázatok abszolút nem vannak építve a technológiában, ugyanezeket az eredményeket kell várni más hasonló technológiával vakcináknál is, mint a Covid vakcináknál. Minden mRNA-s vakcina, amit mikrobiológiai patogénnek akarnak alkalmazni, ezt kockázatot mutatja. Tehát főleg a lépben, a metafészekben és egyéb belső szervekben nagyon jelentősen feldúsulnak ezek a tüskefehérje arányok. Itt az anyatej, ami nagyon érintett, úgyhogy a gyermekeket is így az anyatejen keresztül érinti. Nézzük a enkefalitis. Illetve azt látjuk, hogy a tudományos módszer, hogy hogyan lehet az agyszövetben kimutatni a tüskefehérjéknek az jelenlétét. A sötétebb területek jelzik a területeket, a jelentősen felsűrűsödnek, és ezek immun támadást nyújtanak a szervezet ellen. A kapilárisokban látunk tüskefehérjéket, a piros nyíl mutatja, az agyszövetben pedig a kék nyíl mutatja a tüskefehérjéket. Az immun választ a jobb oldalon látjuk, most nem nézzük meg részletesen, de itt azt látjuk, az egyes számmal jelölt rész, ezek a maradványai, agyban lévő elpusztult vérsejtnek a maradványa. Ez a 77 éves úriembernek az agyából került ki, aki 3 vakcina után halt meg.
Ez messze nem az egyetlen eset. A legtöbb patológus egyszerűen nem foglalkozott vele eleget, hogy milyen elmélyüljön ezekben az elemzésekben, úgyhogy nagyon sokszor nincsen ok-okozati összefüggésre vonatkozó bizonyíték, ezért kell, hogy ezek a publikációk is minél inkább többen bezárosak, sok hasonló, mivel már elérhető, azért jobban megismerjük ezeket az eseteket, és még részletesebben meg tudjuk az okozati összefüggéseket vizsgálni. Még most is azt mondják, hogy ez csak egy baleset volt igazából, de ez nem igaz, mert maga a Pfizer nagyon korán bejelentette, hogy számos beszámolót kaptak súlyos vakcina mellékhatással. 2021. februárjában már jelentős mennyiségű beszámolót kaptak a vakcina mellékhatásokról, amiben például 1200 halálesettel is találkozhatunk 8-12 héttel a vakcina beadása után. Ez egy precedens nélküli katasztrófa. Ennek ellenére a gyógyszerhatóság jóváhagyta a vakcinát, semmit nem csinálta a szabályozó hatóság az információ. Úgyhogy abszolút ez egy bűnös összeesküvés, a gyártó és a szabályozó hatóság között összeesküdtek, hogy a súlyos kockázatokat elrejtsék a közvélemény előtt, nem tettek megfelelő lépéseket ennek a feltatás megállítására. Nem meglepő, hogyha megnézzük, ez amúgy nem meglepő, hogyha megnézzük azokat a dokumentumokat, amelyeket az FDA, illetve az európai szabályozó hatóság is kiadott a Pfizer és a Moderna vakcina jóváhagyása kapcsán. Ha megnézzük ezeket a dokumentumokat, az a tudományos csalás és az elrejtése az ártalmaknak, ez sokkoló. Ez mielőtt az első vakcinát beadták volna, már akkor világos volt, hogy tudományos csalás valósult meg ezen a vakcinák jóváhagyása kapcsán. Úgyhogy ennek ugye a várható eredménye, az látható, abszolút a úgynevezett VAERS, amerikai vakcinákos mellékhatás nyomon követő rendszer, mutatja elképesztő halálozású szabatokat. Az európai hasonló adatbázisban is több 10 000 halálesetet jelentettek a Covid vakcina kapcsán. Ez a VAERS adatbázis 30 éve létezik. A Covid vakcina a halálesetei, illetve súlyos mellékhatásai túlszárnyalták az elmúlt 30 éves So, while I agree with Mary Holland that vaccines in general have terrible safety record, ezt Mary Holland nagyon jól tudja egyik előadója a rendezvénynek, hogy milyen súlyos mellékhatásai vannak a vakcináknak, de ezekhez képest is ez a Covid vakcina, ez elképesztő. Nagyon szépen köszönöm figyelmet. Akkor most a kérdéseket lehet feltenni Palmer doktornak, mindjárt hátra is megyek ide, elnézést kérek. Sok információt hallottunk, amit két csoport lehet bontani. Nagyon sok információ, hivatalos forrás, marketing információ, nincsen értékük egyáltalán, de hasonló alacsony szintű információt találunk gyakran alternatív forrásokból is. Szerintem minden adatot nyilvánosságra kéne hozni minden esettel kapcsolatban. Nem csak a Covid kapcsán, a vakcinák kapcsán, hanem de időrendben nagyon jól látni, akár életkorcsoportokra lebontva is ezeket az információkat, de addig is az információ hiánya nagyon sok mindent elárul. Egyszerűen nem biztosítanak túl sok információt a számunkra, szinte semmit, legalábbis itt Magyarországon. Úgyhogy szerintem
Nem kell bizonyítanunk, hogy a vakcinák ártalmatlanak. Nekik kellett volna bizonyítani, hogy nem ártalmas. De ez nem történt meg. Az információ hiány önmagában már nagyon árulkodó szerintem. Igen, egyetértek azzal, amit mondasz. Függetlenül a bizonyítás terhe a pszichológiában is nagyon lényeges. Az emberek akkor is szeretnék, hogy bizonyítsuk nekünk, hogy ártalmasak, mert ugye nem egyszerűen átfogó statisztikákkal találkozni, azok a limitált adatok, amelyek rendelkezésre állnak, meg az esetekről szóló beszámolók, ezek kétségtelenül bizonyítják, hogy ezek a vakcinák ártalmasak. Check the mic. Mikrofon. Nincs bekapcsolva a mikrofon. Most már jó. Nem látom, hogy valaki még szeretne kérdést feltenni. Pármel doktor, köszönjük, hogy itt volt velünk. Nagyon szépen köszönöm. And our next speaker to join us is Dr. Meryl Nass. She will discuss what we can learn from the past, and in particular, what we can learn from past vaccination campaigns, and she will also discuss drugs and other pharmaceuticals. Dr. Meryl Nass is a medical doctor and also a board member of CDC Europe. She proved the world's largest anthrax epidemic was due to biological warfare. She has fought the U.S. government. Az USA kormánya a vakcina mandátumok kapcsán voltak jogi harcai, és számos szövetségi törvényhozó felhívta figyelmét a vakcinák veszélyével kapcsolatban. Jelentős lépéseket tesz a téves információ felszámolása érdekében, illetve erős támogatója a COVID páciensek korai kezelésének. Úgyhogy nagy tapsot fogadjuk előadónkat. Nagyon szépen köszönöm. Mary Hollandel érkeztem erre az előadásra, illetve rendezvényre. Mary Holland az egyik kedvenc emberem a világon, de egy kicsit eltér a véleményem akkor az ötlet. Szerintem beat this down, but what's helped us the most is the ineptness of the other side, the fact that they can't make a vaccine that works, the fact that they've so openly lied, they've so openly broken the law, they have committed so many crimes against us, and our higher power has helped us in that way, and we hope they're not going to do better in the future, but we can't rule it out. Még jobbak abban, amiben nagyon jók eddig. Ezen kőkeményen kell dolgoznunk, és mindenkivel, akit ismerünk, beszélünk ezekről a dolgokról, és meg kell próbálni megértetni velük az, ami már történik velünk, mik a koronabűnök. Úgyhogy ez valóban világszintű hatalomátvételről, egy támadásról a világ lakosságára, illetve arra vonatkozóan, hogy megritkítsanak minket, lélekszámban, illetve egészségben gyengítsenek. Szeretnék egy-két, igazából nem, ezt nem is. Ezt hagyjuk is, nem is kell. Oké. Mutatok majd egy-két diát ezután, de ez csak egy emlékeztető nekem azzal kapcsolatban, hogy arról írtam, hogy nem lehet vakcinát gyorsan készíteni. 15-20 év normális folyamat, és minden vakcina, ami sikeres lesz és engedélyt kap, de ezután is több tucat egyszerűen kihullik, mert nem működnek megfelelően, és nem tudjuk előrejelzni, hogy melyik lesz hatékony, melyik lesz biztonságos, egészen ameddig el nem kezdjük használni relatíve nagy lakosságszám kapcsán. A gyermekvállalás ellen lévő vakcina megbukott több módon is, amikor bevezették 55-ben, 1955-ben, óriási publicitás indult, mindenki támogatta. Aztán kiderült, hogy nagyon sok vakcina hatóanyagot nem vírust nem inaktiváltak. Megfelelően
több mint 40 000 gyerek hirtelen gyermekbűnös was kapott. included in the vaccine. És, It was a monkey virus that és ez was egy majom present in the vírus monkey volt, kidneys amely a that are majom still used vesében today. volt benne. Monkey kidneys are A used majom today vesét a mai to napig make használják live polio arra, vaccines. hogy In the élő United States, we gyermekbűnös don't elleni use that vakcinát anymore. We használjuk. haven't for the last Csináljuk. 22 Az years. USA-ban már 22 nem használják ezt a vakcinát, de a And fejlődő országban most outbreaks of megállás polio nélkül now használják. are due to És a legtöbb gyermekbűnös elleni vakcina viruses, the so-called vírusokat eredményez, a vírusmutációkat eredményez, tehát olyan vírusok, tehát ugye a legyengített vírusok, amelyeket mindenfele adnak a gyerekeknek a világon, ezek könnyen mutálódhatnak, életben maradni a fertőzött ember fekáljában. Az USA-ban, New Yorkban volt egy gyermekbénulás, pontosan amiatt, mert valaki fertőződött fekáljában lévő gyermekbénulás elleni vakcina vírussal. Na, ez volt a gyermekbénulás elleni vírus. 1976-ban az USA kormány úgy döntött, hogy létrehoznak egy sertésinfluenza elleni vakcinát. A Fort Dixben, a katonaságnál, hadseregben de ezt is nagyon erőltetett templomban nyomták a piacra. És nem ritka volt, hogy fiatal katonák meghaltak, tehát sajnos nem tudják, nem túl ritka a fiatal katonáknak a halála. Meghalt egy fiatal katona New Jerseyben, és ez az egy halál saját életeket, félelmet terjesztettek az egész országban azzal kapcsolatban, hogy egy újabb 1918-as óriási járvány fog érkezni, ami milliók életét fogja követelni. Az USA arra kérte a vakcinagyártókat, hogy fejlesztenek ki egy vakcinát erre a fenyegetésre, amely soha nem materializálódott. Annak ellenére, hogy senki nem lett sertésinfluenzás, eltűnt az influenza, nem is jött vissza többen. A kormány, a hatóságok és a vakcinagyártók mentek előre ezerre egy elnökválasztási évben, amikor a kormány megígérte, hogy segít az embereknek, hogy megvédje őket egy halálos betegségtől. És a vakcina elkészült, méghozzá mindenki számára készítettek elegendő mennyiséget. Ekközben a vakcinagyártóknak volt egy nagyszerű ötlete, azt mondták, hogy hoppácska, a biztosítóik nem fognak biztosítani minket, mi meg nem biztos vagyunk abban, hogy ez biztonságos lesz a vakcina. Lehet, hogy valakinek ártani fog. Úgyhogy nem tud legyártani ezt a vakcinát, csak akkor, hogy te, mint a kormány biztosítod, hogy a jogi következmények ellen megvédesz. Ezt meg is tette a kormány, ez azóta is folytatódik. Jogilag nem elszámoltatottak sok szempontból. És mindenképpen nagyon rövid, pár héttel azután elindult a vakcina program, és miután már 45 millió amerikai megkapta ezt a vakcinát, kiderült, hogy Guillain-Barré, autoimmun Guillain-Barré megbetegedést okoz, sok embernél több száz eset fordult elő, és végül 4000 számos, tehát nagyon sokan meghaltak ugye a vakcina mellékhatástól, és ezt ne felejtsük, egy olyan vírusról volt szó, ami igazából soha nem okozott járványt semmit. Tehát hogy lehet az, hogy egy ilyen őrült dolog saját életre kell? Így lehet. Amikor kormányzati bürokratákkal van dolgunk, ők nem olyan emberek, mint te vagy én. Nekik egy teljesen más ösztönző rendszer működik az életükben. Akkor most be is dugom már egy pillanat múlva. Úgyhogy ez 76-ban történt, 1976-ban, és a vakcinagyártók nem felejtették el, hogy hoppácska, úristen, a kormányt rá tudtuk venni, hogy ez mi biztosító cégünk legyen. Nem lenne ez nagyszerű, hogyha ezt minden vakcinánál el tudnánk játszani?
Úgyhogy 1986-ra keresztül nyomták a vakcina sérülésekre vonatkozó törvényt, ami arról szól, hogy minden gyerekeknek ajánlott vakcinát ezen program részévé tesznek. Ez akkor 25 centet tettek félre vakcinánként, dózisánként, amely egy alapítványba került, amiből fizetik majd a vakcina sérülések jogi költségeit. És a vakcinagyártók ezen felül elszámoltathatatlanok. Ezen kívül létrehozták ezt a VAERS nevű statisztikai rendszert, ami lehetővé tette bárki számára, hogy jelentsen vakcina mellékhatásokat, úgyhogy a szövetségi kormány számára kötelező ezeket az információkat publikusan megosztani. Akkoriban a gyógyszerügynökség még relatíve jól működött, és kellett egy normális folyamaton végigmenni, hogy engedélyeztessék a vakcinálátot. De ezután ez a folyamat egyre rövidebb és rövidebb lett. Minden egyes egyrészt a kommunizmusok között, a részben a szabályozhatóságnak, hogy ma már igazából nem kell túl sok bizonyíték arra vonatkozóan, hogy kapja egy vakcinát a hatóság azt mondta, akár egy sonkás szendvicsre is lehet engedélyt kérni, csak olyan címkét kell létrehozni, ahol nagyon sok korlátozás van felsorolva, és ez meg fogja védeni a hatóságot, meg a gyártót, és azt várják az orvosoktól, a páciensektől, hogy ezt a darab sonkás szendvicset, vagy egy szemét vakcinát használt sokkal több mindenre, mint ami a indikáció nem is mutat. Tehát úgy hívják, hogy off-label, tehát indikáción kívüli felhasználás. 2009-ben mi történt? Volt egy újabb kamu pandémia. Volt valóban egy influenza járvány, úgy hívták, hogy sertész influenza, elvileg Mexikóból indult, és aztán hirtelen ugyanaz, ami 1976-ban lezajlott, ugyanaz történt. Azt gondoltuk, hogy ez egy világszintű, pusztító járvány lesz, milliók fognak meghalni, úgyhogy azonnal vakcinára van szükségünk. Nem tanult még senki a múltból, hogy nem lehet ilyen gyorsan sikeres vakcinát előállítani? Ha tanultak volna, nem tanultak. Túl sok pénz forgott kockán. Ha ilyen helyzetben vagy, ipari szempontból nézve, nyugodtan belevágnak új megközelítések kipróbálásában. Nagyon sok új segédanyagot vásároltak. És különböző országokban különböző gyártók használták ezeket a segédanyagokat. Ezek a segédanyagok már régóta megvoltak. Tudtuk, hogy növelik a súlyos mellékhatásokat, ugyanakkor segítik az immunválasz kiváltódását a szervezetben. Tehát ez történt, segédanyagok jelentek meg. Mi történt például Európában? Az egyik ilyen új vakcina segédanyag, amit összekevertek sertés influenza antigénnel, amit a GlaxoSmithKline a Pandemrix néven hozott forgalomba, narkolepsziát okozott. Senki nem is tudta korábban, hogy a narkolepszia lehet például vakcinák mellékhatása. Senki sem tudta igazán, hogy mi okozza a narkolepsziát. De 1300, főleg serdülő kamasz Európában nagyon súlyos narkolepsziátban szenvedett, sokan közülük öngyilkosságot követtek el. A narkolepszia ez egy különleges betegség, részben agysejtek pusztulása okozza. A locus coeruleus, ezen része az agynak, ami az alvás szabályozásért és bizonyos mozgás szabályozásért felelős agyi részleg, azok, akik ezt az állapot, akiket a betegségtől szenvednek ugye a pandémiás vakcinák után, hirtelen elaludtak. Minden előzetes bevezető nélkül elaludtak. Úton sétáltak az utcán, és egyszer csak elaludtak. Ezen kívül kataplexiások is lettek, amely azt jelenti, hogy ha van egy érzelmi reakciód valami helyzetre, örülsz, vagy haragos vagy, egy nagyon bizarr állapot, elveszítik az izomkontrollt, és összeesnek. Mész át az utcán, látsz valami vicceset, elkezdesz rögni, aztán összeesel.
és előtt egy autópályán. Sőt, a helyzet az, hogy volt egy házam egyszer, kiadtam főiskolásoknak, és a főiskolások egy narkolepsziás diák járt ebbe a házba, amit én bérbe adtam, és autóbalesetben halt meg, nem messze a házamtól. Pontosan emiatt ez a dolog történt vele. Na most, ez volt a legsúlyosabb mellékhatás, legalább 1300 eset vált nyilvánosság, és egyik gyártó sem volt felelős soha a gyártásé, a kormány viszi a felelősségével kapcsolatos balhét. Miért? Azért, mert a úgynevezett sleeper, alvó szerződéseket írtak alá a gyártókkal. Ez arról szólt, hogyha WHO pandémiás szinteket jelent be, akkor a vakcinák vásárlása kötelező lesz a kormány számára, olyan vakcinák, amelyeket korábban nem is gyártottak, azt se tudták, hogy mit vesznek, mi a mellékhatásuk ezen alvó szerződések szerint, amit a bürokraták írtak alá a gyógyszergyártókkal, ki tudja mennyi pénzt cserélt gazdát, és a WHO volt a fő tárgyaló ebben az egész, amelynek eredményében az egész fejlett világban ezt megcsináltak. Tehát nagyon sokan valószínűleg 2009-ben is kaptak ebből a vakcinából. De kiderült, hogy ez egy enyhe járvány. Ez egyik legenyhébb influenza járvány volt. Szinte senki nem halt meg. Nagyon sok vakcinát beszedtek az emberek, vagy sokan beadották. I did plug it back in. Can we make it darker in here? It's coming now. Kicsit le tudnak venni a fényt a terembe. I'd love to make it a little darker. Can we darken the room? Okay. So, I'm sorry, I can't talk as much about Europe as I'd like to. Mennyire sokat beszélni, mint amennyit szeretnék, nem tudok túl sokat Európáról, de az USA-ban Mandates were a political issue in the presidential campaign, and now President Biden promised not to put in COVID vaccine mandates. hogy nem fog Covid vakcina mandátumot, illetve kötelezettségre vezetni. Help me. At the bottom there. Thank you. All right. So then, as soon as he was elected, of course, megválasztották, természetesen nudging everyone. elkezdett mindenkit azzal kapcsolatban, mindenkit arra buzdítani, hogy oltassa magát, és augusztusra az elnökségének első fél éve után minden lehetséges úton megpróbálta, mert ugye a szövetségi kormánynak, ugye, még a szabályozóhatóság is azt mondta, hogy a szövetségi kormány nem vezetnek be, vagy nem vezet be kötelezettségeket, de bevezetett többféle módon is. És most az egyes tagállamok potenciálisan kötelezhetővé teszik, bár már most többen visszavonták a beígért kötelezettséget, de a járványi hatóság már a Covid vakcinát beletette a gyerekek oltás listájába, és elég sanszos, hogy az iskolás gyerekek vakcinásában kötelezhetik az államok ezt a vakcinát. They're licensed for children 12 years and up. Now, would the manufacturers actually make vaccines at warp speed if they had to pay damages for the injuries they've caused? Okay, this is a piece of the PrEP Act that explains törvény, ez a 2005-ös törvény, a PrEP Act,
the amely emergency use az authorization. előfutára volt ennek a gyorsított piaci engedélyeztetésnek olyan drogoknak, illetve gyógyszereknek és vakcináknak. Before this, that could not happen legally. And you in Europe have something similar. So when the law was passed, it looked somewhat reasonable. It said that you needed basically to provide people with the option to accept or refuse, and you had to provide them with all information on the significant known and potential benefits and risks and what was unknown. So that was a fairly reasonable version of informed consent, had it been followed. This is what the law requires. This is not what our government has provided, however. So the federal government is now breaking the law. They don't let you refuse in many cases. In my state, every healthcare worker, although I had my own business, so I wasn't legally obligated, but almost everybody else was, to get the vaccine if you wanted to practice medicine or nursing or any other healthcare job. You had to be vaccinated. Although it seemed that that was not the case in the actual law, which said you had the right to refuse. Now, why is it that it's so important to vaccinate the entire population? If it doesn't stop spread and it doesn't stop cases, and now we know it doesn't stop deaths and it doesn't stop hospitalizations either, and in fact, after a few months, it makes you more susceptible to COVID and more susceptible to dying of COVID or in general, you become more susceptible to dying. I'm basing this on the UK ONS data. Why do they want to vaccinate everybody? And you have to ask yourself, what is in the vaccines? Because we don't really know. Because it's not possible scientifically to take a vaccine and figure out what every piece of RNA represents in those vaccines. There are millions of different pieces of RNA. And what might be hidden? What else might be in there? We just don't know. And isn't the fact we've been lied to about the vaccines the strongest reason to avoid them? In the United States, there are two different liability waiver programs for vaccine manufacturers. You don't need to pay too much attention to this, as it's not really relevant in Europe. But manufacturers want to get their vaccines into one of these programs because then they don't have to pay damages at all, pretty much at all, when the vaccine causes injuries. And there have been efforts afoot for years to try to push all vaccines into one of these programs. Of course, when you have a program like this, it disincentivizes the manufacturers to find out what the problems are with their vaccines. Because if they know and they hit it, they could be sued for fraud or for something else if they knew the problems. But if you allow them to barely test the products and to push them out quickly, and they say they know nothing about them and you have no paperwork to prove otherwise, they can get off without any penalties. The liability shield is the linchpin of the whole vaccine program, both here and in every country. A lot of people have a history of vaccine injury from a prior vaccine. And an even greater number of people have a family history, somebody close to them who had a significant vaccine injury. And if we were practicing medicine normally, and if we lived in a normal society, a logical society, we wouldn't be vaccinating those people. Or we would be very judicious, very careful with what we gave them. The fact that what's been happening over the last 20 years in the United States
is an attempt to deny that vaccine injuries exist and to constantly whittle down the medical reasons why you could logically and medically get a vaccine exemption. The CDC has been trying to change the scientific literature to make it appear that all the vaccine, that there is no reason, no medical reason to avoid a vaccine unless you have already had that vaccine at least once and had an anaphylactic reaction to it. And any other potential side effect either wasn't caused by the vaccine or was minor and does not exempt you from getting another dose. Did I say that right, Mary? Yeah. All right, I'm shifting now. What did we know about how to deal with COVID and when did we know it? This paper was published in 2005 by scientists from the CDC and from a Canadian university. There were a lot of countries studying the first SARS virus, which occurred in 2002 and basically resolved in 2003 and has not come back. It had a 10% mortality rate. It was considered a potential biological warfare agent and a very serious threat. And many countries studied it, both perhaps for its potential offensive use as well as how to defend against it. And it didn't take long before the Americans showed that chloroquine would kill it in tissue culture. In fact, there were a group of Europeans that also showed in 2004 that chloroquine would kill it. All right. Then, in 2014, a group of Europeans showed that the same chloroquine would kill MERS, which was a new coronavirus that had appeared in 2012, primarily in the Arabian Peninsula. And back to back with that publication in the same journal on the same date is this article from NIH scientists that showed that not only chloroquine, but hydroxychloroquine and about 60 other drugs would kill either the first SARS or the Middle East respiratory syndrome or both viruses in tissue culture. Over 60 existing drugs, most licensed already, would kill SARS-type beta coronaviruses in 2014. Okay, and then what did they do? They did everything they could to pretend that those papers never existed. They published fake research in The Lancet, fabricated paper based on a database that did not exist. They poisoned people with 5 different clinical trials that overdosed patients with hydroxychloroquine, which is a drug that's been around for over 60 years, whose safe use is well known and whose toxicity was very well known. And they used excessive, potentially lethal doses on several thousand people in order to publish papers that showed the drug was unsafe, which it isn't when used properly. They also apparently knew about ivermectin. This company, Medincell, a French company that was invested in by the Bill and Melinda Gates Foundation, was experimenting on long-acting ivermectin as a sort of a surrogate for vaccines. If you inject it, ivermectin is long-acting anyway, and you can take it, say, once every week or 2 weeks, and still prevent most cases of COVID. But you can't
patent it, and you can't patent hydroxychloroquine or chloroquine because they're very old generic drugs. They're long past their patent expiration date. However, if you can figure out a way to give them in a new form, such as by injection, you can get a new patent, and you can start charging a lot of money. So this company was experimenting with ivermectin for COVID prevention via injection in April of 2020, when supposedly nobody had any idea that ivermectin might work against COVID. This is from Bloomberg. It's right out there in the public. The FDA actually put up a webpage in early April of 2020 to scare people from using ivermectin. So basically, this is public health in reverse. I've just given you the evidence that the CDC, the NIH, and the FDA all knew about hydroxychloroquine, chloroquine, and ivermectin, and all three spent time and money, a lot of time, a lot of effort, and a lot of money to stop us from accessing and using those drugs, pretending they didn't work, that they were harmful, and in this way prolonging the epidemic, certainly increasing the mortality and morbidity. And so these are agencies we can't trust. They're just working against us. It's all illegal, and we have the goods on them, and we just have to tell everybody else, get the rest of the world to understand, and then we will win. Thank you. Any questions? Okay, yes, we could open it up to the press, members of the public, if you have any questions for Dr. Nass. Okay. I have a question. What happened to Med and Cell? Did they buy them off? What happened? It's still around. Well, the injectable ivermectin, what happened? Yeah, somebody, they didn't pursue it. I mean, somebody made a decision. So, for whatever reason, I can't tell you why, it wasn't pursued, it's not available. As far as I know, it did not go into clinical trials. We should investigate. There's a story there. Yes, go ahead. There's one additional comment that these medicines are still banned in several countries around here. Almost all countries. All right, almost all countries, and this would be very interesting if everyone researched when they got banned, because in a lot of countries, especially here, this part of Europe, they were banned well before the pandemic was ever declared. So tell me it was not a plan, right? I'm told we can do questions at the very end, if you like. Okay, yes, so we will have an opportunity to ask more questions and have more discussion, but for right now, we will take about a 10-minute break, and you can, again, get some fresh air, and come back here in about 10 minutes or so.